Sziasztok! Egy rövid átmozgató jogára hívlak titeket most innen a jó kis dzsungelből, úgyhogy remélem, hogy fogjátok hallani a háttér hangokat is, mert nagyon segít és nagyon jó megnyugtató. Gyere, egy kényelmes keresztezett lábú ülésből indulunk, csavard hátra a vállakat, és a tenyereket csak forgasd fölfelé, hunyd be a szemeket. Lazítsd az ujjaid. Ha gondolod, használhatsz mudrát, kéztartást, akár összeérintheted a mutató és hüvelykujjat, hogyha ez jól esik. Nyújtózz fölfelé a fejtetővel, egy picit szippantsd be a köldököd, egyenesítsd a gerinced, és csak kezdj el befelé figyelni. És egy nagy sóhajjal érkezz meg, orron belégzés, szájon kifújj. Állj át egy puha orron át légzésre. És csak finoman, puhán lélegezz. Orron be, és orron ki. És egy egyszerű, de nagyon jó, megnyugtató légzőgyakorlattal fogunk kezdeni. 4 ütemig számolja belégzéssel, 7 ütemig tartsd bent a levegőt, és 7 ütemig lélegezz majd ki. Tehát egy rövidebb 4 ütem belégzés. Hosszabban 7 ütemig bent tartod. Itt ugyanilyen hosszan 7 ütemig kilélegzed. Egy pár kört végezzel így, 4 ütem a belégzés, 7 a benntartás és 7 a kilégzés. Hagylak elmerülni egy pár légzéskörig. Következő légzéskörrel még egy teljes légzéskört végezzel. Most utána kifújtad a levegőt, csak engedd el ezt a figyelést, engedd el a számolást. Kezd el megmozgatni a kézujjakat, és zárd össze imatartásba a mellkasod előtt a kezed. Valamilyen szándékot, célt szeretnél a mai gyakorlásodhoz, még ha rövid is ez a gyakorlás, akkor most nyugodtan fogalmazd meg magadnak. Kezd el majd összedörzsölni a tenyereket, forrósítsd fel őket, és a forró tenyereket helyezd a szemedre. Lassan kezdje belepislogni a tenyerek sötétjébe, engedd be a fényt a kézujjak közt, és gyere, engedd le a kezed. Remélem megérkeztetek. Nyugodtan cseréld meg a lábtartást, csak hogy egy picit lazuljon a lábad, és egy kicsit ülve fogunk bemelegíteni. Gyere, belégzéssel nyújtózz föl, kilégzéssel balra nyújtózz. Lehet lent a tenyered, vagy akár az alkarod is nézz föl egy picit, 1-2 légzéskör itt. Aztán gyere a másik oldalra is, belégzés közép és kilégzés csere. Nézd föl nyugodtan, vagy akár az alkarod itt is lerakhatod, nyújtózz 1-2 légzés. Aztán utána gyere föl középre, hosszú belégzés, kilégzéssel csavarj el egyet balra. Nézz hátra, 1-2 légzéskör itt is. Belégzés, vissza közép, majd gyere a másik irányba. Oké, gyere vissza, majd középre nyújtózz még egyszer fel a kezekkel, majd lassan engedd le a kezeket, bontsd a lábtartást, kicsit nyújtóztasd át a lábad, és utána egy picit térdelő támaszban fogjuk folytatni. Tenyerek a vállak alá, térdek csípőszélességben. Lehet lent a lábfejed, vagy be is görgetheted a lábujjakat, ahogy neked kényelmes. Egy pár domborítás, homorítás.
Légzésütemmel, belégzéssel nyit a mellkas. Kilégzéssel kerek a hát. Jó, maradhatsz akár középen, hogy nyugodtan bele is hintázhatsz. Jó, csak egy pár kör van így. Jó, még egy kör legyen. És utána majd gyere vissza középre, egyenesítsd a gerinced, görgesd be a lábujjakat, ha eddig nem tetted volna, és gyere föl az első lefele nézőbe, de itt még nyugodtan hajlíthatod a térdeket, és picit sétálhatsz a matracod jobb és bal oldalába, ahogy neked tetszik. Jó, lényeg, hogy a combhajlítókat egy picit kezd el felmelegíteni, majd állítsd meg a lefele néződet, nyújtózz meg egy jó nagyot, hosszú belégzés, kilégzéssel gyere, lépj, vagy sétálgass a matracod elejébe, ennyien hajlíthatod a térdeket, és hajolj előre. Gyere, belégzéssel nyújtózz föl, kilégzés, kezek a mellkas elé. Belégzéssel gyere, nyújtózz föl, és hajolj hátra, csak finoman, kilégzéssel hajolj előre. Belégzéssel nyújtóztasd meg a gerincet, és kilégzéssel gyere vissza, lefele néző. Belégzéssel emeld föl a jobb lábat, hajlíts be a térded, és lépj a két tenyér közé, bal térdet tedd le a talajra nyugodtan. Belégzés, nyújtózz föl, kilégzés, lazíts. Egy hosszú belégzés, kilégzéssel a bal tenyeret tedd le, és a jobb kéz marad fönt, egy csavarás, maradhatsz így, hogyha úgy érzed, jól esne a combod megnyújtóztatni, hajlítsd be a talajon lévő lábad, és fogd meg a lábfejed. Nézz fölfelé, és engedd bele magad, amennyire jól esik. Egy hosszú belégzés. Kilégzéssel gyere, engedd el, és belégzéssel lefele néző. Gyere, belégzéssel deszkapóz, kilégzéssel 8 pont. Belégzéssel egy kis kóbra, és kilégzés lefele néző. Egy hosszú légzéskörig maradj itt, és jövünk a másik oldal. Belégzés, bal láb föl, kilégzéssel előre lépsz, és finoman jobb térd jöhet le. Belégzéssel nyújtózz föl, kilégzéssel lazíts. Hosszú belégzés, és kilégzéssel most ugye a jobb tenyered jön le, és a bal kéz marad fönt, nyújtózol. Ha szeretnéd most a jobb combod nyújtani, behajlíthatod a talajon lévő lábad, és megfoghatod a lábfejed, belelazulsz. Jó, még egy kicsit maradj itt. Lassan engedd el. Tedd le a tenyered, és gyere, belégzéssel lefele néző, kilégzéssel nyújtózz. Gyere, egy belégzés, deszka. Kilégzés, 8 pont. Belégzéssel egy kis kóbra. És kilégzés lefele néző. Nyújtózz egy picit, egy hosszú belégzés, és kilégzéssel gyere, lépj előre. Hajolj előre. Belégzés, nyújtózz föl. Kilégzés, kezek a mellkas elé. Vidd a testsúlyt a bal lábadra, és óvatosan a jobb lábadat emeld föl. Kicsit tartsd meg így. Hosszú belégzés, és kilégzéssel lépj hátra. Hősi 1-es, hátul a sarok most maradjon fönt, csípő előre néz, szippantod a köldököt. Tenyerek a mellkas előtt, vagy jöhetnek akár föl. Lehet válszerességben a kezed, vagy akár össze is érintheted a tenyereket. Hosszú belégzés. És hosszú kilégzés, mélyíted. Még egy belégzés. És kilégzéssel gyere, hősi 2-be. Sarkat hátul a talajba tolod. Csípő mellkas oldalra, karok oldalsó középtartás. Nézz előre. Következő belégzéssel gyere, békés harcos, egy pici hátrahajlás. Kilégzéssel oldalsó szögtartás, jobb kéz jön föl a fülhöz, a bal kéz pedig a combodon. Még egy belégzés. Kilégzéssel visszajössz, hősi 2. Belégzés, nyújt az előlévő térd, és jöhet a trikonásana, jobb kéz fönt, bal kéz lent nézhetsz le, vagy hoppá, akár föl is nézhetsz, csak ne esd ki így az egyensúlyból, mint én az előbb.
próbálod nyújtani az elől lévő térdet, tolod bele a talpad. Még egy belégzés. És kilégzéssel hajlítsd az elől lévő térdet, tedd le a tenyereket, és jöhet egy lefele néző, picit nyújtózz. Figyeld a két oldal közti különbséget. Még egy belégzés. És kilégzéssel gyere, lépj előre, hajolj előre. Belégzés, nyújtózz fel. És kezek a mákas elé. Egy picit állj meg, és még most, amíg állsz mindkét talpadon, elkezded a jobb lábadra vinni a testsúlyt. Jó, koncentrálj, és lassan a bal lábadat emeled. Jó, csak emeld és tartsd. Nyújtózol fölfelé, és majd hátra lépsz egy nagyot. Jobb tért hajlít, bal sarok fönn marad. Jó, maradj, így nyújtózz. Ha gondolod, jöhet föl a kar. Akár vállszélességben, akár tenyerek összezárva. Nyújtózz még egy picit. Told hátul a sarkad a talajba, jobb kéz elől, bal kéz hátul. Hősi 2. Gyere, egy békés, harcos belégzés hátra. Kilégzéssel tartod. Ugyanúgy hajlítod az előlévő térdet. Még egy légzéskör. És majd kilégzéssel gyere a Pársvakonászanába, oldalsó szögtartás. Jó, még egy légzéskör. Aztán hősi 2-be egy picit még megnyújtózol. Lassan nyújtod a térdet, és jöhet a Trikonaszana. Jobb kezet elkezded lecsúsztatni a belső lábszáradon, és nézz fölfelé. Ha pedig úgy érzed, hogy ez inkább kibillent az egyensúlyba, akkor nyugodtan nézz lefelé. Még egy picikét maradj benne, és nyugodtan nyújts a térdet. Még egy hosszú belégzés. És majd kilégzéssel hajlítod a jobb térdet, leteszed a tenyereket, és gyere belégzéssel lefele néző. Kicsit nyújtózz meg. Hosszú belégzés, deszka. Kilégzés 8 pont. Belégzés kobra. Kilégzés lefele néző. Gyere, sétálj a matracot közepébe most, és hajolj előre. Belégzéssel nyújtózz fel. Kilégzés, kezek a mákas elé. Jó, még egy picike egyensúlyozás. Szépen lassan kezd el a bal lábat felemelni, és vagy a lábszáradra, vagy akár a combodra hozhatod. Jó? És csak koncentrálj, nézz ki egy pontot a talajon, és akár fel is nyújtózhatsz a kezekkel. Jó, 1-2 légzésig megtartod. Szépen lassan bontod. Ha felemelted a kezeket, lehozod a mákasod elé, és akár a kéz segítségével óvatosan leveheted a lábad. Tenyerek a mákas elére, imatartás, picit hunyd a szemeket, picit figyeld meg a két oldal közti különbséget, és még így behúnyt szemmel vidd a másik oldalra, a bal lábadra a testsúlyt, nyisd a szemeket, és utána jöhet föl a jobb láb, jöhet akár a combodra, akár a lábszáradra. Jó, kicsit stabilizáld magad, és utána csak lassan nyújtózz föl, hogyha szeretnéd a karokat is fölemelni. Össze is zárhatod a tenyereket. De nyugodtan maradhat a mákasod előtt is, ami neked ma jól esik. Jó, nézz ki egy pontot, és csak koncentrálj oda. És lélegezz. Finoman, puhán. Jó, még egy hosszú légzéskör. És utána csak lassan, akár a kéz segítségével leengeded a lábad, és gyere a matrac elejébe,
Hunyd a szemeket, jöhetnek vissza a tenyerek imatartásba. Még egy pici belső figyelem, kapcsolódj a légzésed üteméhez. Jó. Még egy áramlással gyere. Belégzéssel, emeld a karokat, hajolj hátra. Kilégzéssel hajolj előre. Légzéssel nyújtóztasd a gerinced, és kilégzéssel jöhet egy lefele néző. Belégzéssel jobb lábat fölemeled, és kilégzéssel előre lépsz a két tenyér közé. Gyere, emelkedj föl, nyújtózz föl. Még egy belégzés. És most a bal kéz jön a talajra, jobb kéz marad fönt. Csavarás, egy picit intenzívebb. Jó, nézz fölfelé. Még egy belégzés, és kilégzéssel gyere deszka pózba. Egy hosszú belégzés itt, és kilégzéssel jöhet 8 pont. Belégzés, kobra. Kilégzés lefele néző. Egy hosszú légzéskör. És a másik oldal, belégzés, bal láb föl. Kilégzéssel lépj a két tenyér közé. Gyere, emelkedj föl. Lazulj bele. Jó, még egy belégzés, és kilégzéssel jöhet le a jobb kéz, bal kéz fönt. Csavarás. Még egy hosszú belégzés, és kilégzéssel jöhet a deszka. Egy belégzés után kilégzés 8 pont. Belégzés, egy kis kobra, és kilégzéssel most baba pózba. Gyere, nyugodtan szét is tárhatod a térdeket. Beengeded a homlokod, és egy-két légzésig pihenj itt. Jó, hozd a tenyereket a vállak alá, és gyere, told fel magad egy ülésbe, nyújtsd ki a lábakat. Picit rázd le őket, és utána majd pillangó ülésbe fogunk jönni, még tovább nyitjuk a csípőd. Talpakat zárd össze, hajlítod a térdeket. Jó, hozd nyugodtan egészen közel a sarkakat a medencéthez, de ha ez sok, akkor lehet előrébb, távolabb, és akkor kicsit kímélőbb kulcsold a kezeket, és akaszd be a lábujjakhoz. Ha úgy érzed, hogy ez sok, akkor fogd meg inkább a lábszárad. És most még csak behúny szemekkel nyújtóztatod fölfelé a fejtetőd, egyenes a hát, lazák a vállak. Minden kilégzéssel a térdeket egyre jobban a talaj irányába lazítod. Még egy hosszú belégzéssel nyújtóztatod a gerincet fölfelé a fejtetőt a plafon irányába. És kilégzéssel hajlítsd a könyököket, és gyere, hajolj előre. Jó, nem kell nagyon intenzívnek lenni ennek az előrehajlásnak, csak úgy finoman. Jó, még 2 hosszú légzés. Még egy hosszú lassú légzéskör. És majd lassan egyenesedj föl, zárd a térdeket. Hátul támaszkodj meg, jobbra-balra. Kicsit lazítsd még le a térdeket. Jó, aztán gyere vissza egy keresztezett lábú ülésbe. Térdeket fogd meg, és kezdj el hullámozni előre, hátra. Hunyd be nyugodtan a szemeket. Jó, és körözhetsz a vállakkal is. Kicsit jobbra-balra is belemozoghatsz. Egy kis kígyózós mozdulatokkal. Válthatsz irányt. Jó, legyél nyugodtan intuitív, ami neked jól esik. Figyeld a derekad, gerinced, vállak környékét, és úgy mozog, amivel érzékeled azt, hogy van egy kis változás, van feszültségoldás. Lazulnak az izmok, és egyre könnyedebb vagy. Még egy pár légzéskörig végezd ezt a mozdulatot. Még 2 lassú légzéskör.
majd lassan állítsd meg a mozgást. Maradj behunyt szemekkel. Nyújtózva fölfele, ugyanúgy a fejtetővel. És helyezd a tenyereket a mellkasodra, úgyhogy az egyik tenyer legyen alul, és a másik tenyeret ráhelyezed. Tehát most a tenyerek a mellkason vannak. Figyeld egy picit a mellkas területét. És minden légzéskörre tölts be ide szeretetet, önszeretetet, önelfogadást. Lassan engedd el ezeket a gondolatokat is. És csak engedd le a kezeket akár a talajra magad mellé, vagy a combodra. Most a tenyerek nézzenek nyugodtan lefelé. És egy pillanatra még tartsd ezt a belső figyelmet. Engedd meg, hogy ennek a rövid gyakorlásnak a hatásai átjárjanak. Hogy ezek a gondolatok, amikkel zárjuk a gyakorlást, egy picit mélyebb szinten is hatni tudjanak. Egy percig még élvezd a csendet. Ha jól esik, akkor nyugodtan maradj még itt. Ha úgy érzed, hogy most már lassan visszatérnél, akkor zárd össze a tenyereket a mellkasod előtt. Kezd el kinyitni a szemeket, pislogj egy párat, és majd lassan térj vissza napodhoz vagy estéthez. Egészségetekre, namaste!